A 9. század végén a magyarok egy keleti nép telepedett meg a Kárpát-medencében. Jó 100 év múlva a magyarok felvették a nyugati kereszténységet, ezzel a továbbiakra meghatározva helyünket a világban és Európában. A középkori magyarság civilizációja két világ, két kultúrkör, a nyugati latin, központja Róma és a keleti bizánci, görög meg szláv, központja Konstantinápoly határán alakult ki, de a fő irány, a fő forrás és a legfőbb példa a nyugati világ és a latin kereszténység volt. Ezek ellenére a magyarság megőrizte távolabbi, keleti gyökereit is. Megmaradtak, még ha rejtetten is, a népköltészet és a népmesék csodás világában a keleti elemek, a táltosokról, égig érő fáról szóló mesékben, s egyéb mindannyiunk által jól ismert motívumokban, az ötvösművességben, lovaskultúrában, s még a temetkezési szokásokban is. Ami Erdélyt, az erdélyi magyarságot, a vele együtt élő népeket és ezek műveltségét illeti, van egy a magyarországitól is eltérő sajátosság. Erdély a magyar állam keleti vége volt, s mint ilyen elmaradottabb a fejlettebb, nyugathoz közelebbi központi részeknél. Erősebb volt itt a keleti hatás, Bizáncitól kezdve a kun, besenyő, tatár-török befolyásig, illetve mivel ki volt téve a keleti pusztító erejű támadásoknak, több korai alkotás, építészeti, képzőművészeti és írásos egyaránt elpusztult. Erdélyben később alakult ki az egyházi és államszervezet, az írásbeliség, iskolák, stb. A már említett egyházi szervezet, gyulafehérvári püspökség és esperességek mellett létrejöttek az írásbeliség központjainak számító prépostságok, konventek és monostorok. A kolostorok alapításában fontos szerepük volt a szerzetes rendeknek. Erdélyben előbb a bencések, majd később a domonkosok és a ferencesek szerepe volt kiemelkedő. Igen sok apácakolostor volt Erdély területén. A gyulafehérvári püspöki tisztséget többnyire egyetemet végzett, Nyugat-Európából származó személyek töltötték be, később magyarországi, ritkábban erdélyi származású művelt emberek, akik előbb más egyházi vagy állami tisztségeket is elfoglaltak. A római katolikus egyháznak vezető szerepe volt nemcsak az írásbeliség és műveltség terjesztésében, hanem az építészet, szobrászat és festészet terén is. A legjelentősebb építmények a királyi, ispáni várakon kívül templomok voltak, legelőször is a gyulafehérvári püspöki székesegyház, majd több családi monostor meg szerzetes rendek kolostorai, rendházai. A teljesség igénye nélkül megemlíteném a kolozsmonostori bencés apátság épületét, Gyerőmonostoron, Ákoson és Harinán épült családi, nemzetségi monostorokat. Később a szászok megtelepedésével a szász városokban is templomok, ispotályok, kórházak, szerzetesi rendházak, később iskolák épültek, amelyek egy része számos átépítés nyomán máig fennmaradt. Az első 2 évszázad építészeti stílusa a romanika volt. Francia és olasz építő és kőfaragó mesterek készítették az első erdélyi román stílusú épületeket, később helyi mesterek is megtanulták a komoly szakértelmet igénylő foglalkozásokat. A szászok, németek erdélyi megjelenésével újabb szakemberek jöttek, kik magukkal hozták a német városépítészeti szokásaikat és szaktudásukat az építészet és kőfaragás területén. Ez meg is látszott a középkori Erdélyben, mert a szász városok, mint például Nagyszeben, Beszterce, Segesvár, Brassó, Medgyes, Szászszebes, Szászváros, stb. S a szász magyar lakosságú települések, mint Kolozsvár, Dés s mások építészete beilleszkedett a kor városépítészeti irányaiba, úgy a középületek, templomok, városháza, iskolák, mint a lakóházak vonatkozásában. A városi épületek mellett falvakon is épültek plébánia templomok, amelyek az Árpád-korban előbb a román stílust követték. Ezek többsége egyszerű, egyhajós, félköríves szentélyű kisebb templom volt. Egész Erdélyben s így Székelyföldön is többszöri átépítés nyomán számos korabeli templomépület maradt fenn, Gogánváralján, Sajóudvarhelyen, Gelencén, Somlyóújlakon, stb. A templomokat korabeli szokás szerint faragványokkal, szobrokkal, domborművekkel és falfestményekkel, freskókkal díszítették. Ezek képein az alapító királyok vagy főurak mellett bibliai vagy mitológiai jeleneteket ábrázoltak.
Különösen Székelyföldön, ahol igen jelentős volt a Szent László kultusz, számos templom falán ábrázolták előszeretettel a nagy király harcait a kunok ellen, főleg azt a jelenetet, ahol megszabadítja a kun vitéz által elrabolt magyar leányt. De a többi magyar királyok, főleg Szent István, Imre herceg gyakori szereplői jeleneteknek. A tatárjárás után terjedt el Erdélyben az új építészeti stílus, a gótika. A 13. század második felében fokozatosan váltja fel a csúcsíves stílus a régebbi félköríves irányzatot, bár még egy darabig az építészek kombinálják egymással a két stílus elemeit. Aztán a 14. századtól a gótika teljesen kiszorította a korábbi romanikát, s jó 2 évszázadra ez lett a térség meghatározó művészeti stílusa. Amint említettük, írástudás szinte végig a korszakban az egyházi emberek kiváltsága volt. A szükséges írástudókat a káptalani, kolostori és később a városi, plébániai iskolákban képezték. Ennél magasabb műveltséget a külföldi egyetemeken szerezhettek az erdélyi fiatalok. A 12. században inkább Párizsba jártak az erdélyiek egyetemre, később inkább a közelebbi olasz földre. Az egyetemre járó erdélyi fiatalok között voltak nemesi származásúak, de sokan városi polgári családokból is. A hazatérő, iskolázott fiatalok királyi vagy egyházi szolgálatba álltak. Az írásbeliség terjedésében fontos szerepük volt a már említett hiteles helyeknek, később pedig a kialakuló vajdai kancelláriának. Erdély területéről viszonylag kis számú írott emlék, királyi adománylevél, okirat, stb. Maradt fenn. Ez érthető, ha tudjuk, hogy a tatárjárás és nem csak az első, hanem a későbbiek is, például az 1285-ös itt milyen pusztításokat okoztak, vagy későbbi, még 17. századi töröktatár dúlások és apolgárháborús rombolások égetések a kuruckorban vagy 1848-ban is. Ennek ellenére a magyar nyelvemlékek közé számító gyulafehérvári sorok a 14. század elejéről fennmaradtak. Összegzésképpen az erdélyi műveltségművelődés egyik jellegzetessége, hogy a nyugati hatás mellett érződött a keleti, bizánci befolyás is, s a másik, hogy több nép hozta létre mindezt, mivel a középkori Erdélyben egyaránt éltek magyarok és székelyek, valamint szászok és románok. Ami a románokat illeti, erdélyi megtelepedésük után befolyással volt rájuk a nyugati hatás, így az első itteni templomaik a romanika jegyeit viselik. Malomvíz, Guraszáda, Sztricentgyörgy, Zöikfalva ma is álló, bár romos templomépületei is ezt tanúsítják. A kerci cisztercita kolostor és kőfaragó iskola a 13. század legelején alapította Imre király Kercen Erdély második cisztercita kolostorát. 3 hajós temploma bazilika jellegű, torony nélküli építménynek készült. Minden bizonnyal francia kőfaragó mesterek készítették, kik előtte Párizsban és környékén dolgoztak. Az itt megépített templom és kolostor együttes a romanika és a gótika jeleit egyaránt viseli. Az itteni kőfaragó műhely azért is jelentős volt, mert az itt dolgozó vagy itt tanult mesterek később Erdély számos városában dolgoztak, megalkotva olyan remek műveket, amelyek megállnák helyüket bármelyik közép- vagy nyugat-európai városban. Részlet a Gyulafehérvári sorok című magyar nyelvemlékünkből eredeti olvasat szerint. Hábróságban valáknak kegyőségé, éléknek örökségé, korságban valáknak egészségei, szükségben valáknak bőségé, éhezőknek elégségé.